Mi az a gyomorfekély? A gyomorfekély kialakulása során a gyomornyálkahártya folytonossága megszakad, így érintve a nyálkahártya különböző területeit. A gyomorsav és az emésztőenzimek erősen maró hatásúak, azonban egy egészséges szervezetben nem okoznak gondot, köszönhetően az olyan védelmi tényezőknek, mint a gyomornyák és a hasnyál. Amikor a gyomornet savas pH értéke nem semlegesedik, úgy maró hatásának köszönhetően sebeket ejthet a gyomornyálkahártyán, így okozva különböző méretű fekélyeket. A gyomorfekély az esetek 70%-ában az úgynevezett Helicobacter pylori baktérium okozza, ami jellemzően a vékonybél első szakaszán okoz sérüléseket. További problémákat okozhatnak a különböző gyógyszerek mellékhatásai. Különösen a szteroidok alkalmazása esetében fordulhat elő nagyobb arányban a gyomorfekély kialakulása. A gyomorfekély korai felismerése és gyógyulási folyamatainak felgyorsítása kulcsfontosságú, hosszú távú fennállása vérszegénységhez vezethet, valamint a megemésztett élelmiszerek útját is blokkolhatja, így okozva további emésztőrendszeri problémákat. Az elmondottak alapján a gyomorfekélyben érintettek számára rendkívül fontos, hogy tisztában legyenek azokkal az élelmiszerekkel, amelyek fokozhatják a fájdalmakat, vagy éppen ellenkezőleg segíthetnek a gyógyulási folyamatokban. Kezdjük először azokkal az élelmiszerekkel, amelyek tovább fokozhatják a problémát. Először is az alkohol fogyasztása erősen kerülendő. Az olyan szeszes italok, mint a likőrök, bor vagy a sör mind-mind tovább fokozhatják a gyomorfekély okozta károsodásokat. Másodszor a magas hőmérsékleten sült olajos élelmiszerek szintén felerősíthetik a fájdalmakat, így a különböző gyors élelmiszereket semmiképpen sem javasoljuk fogyasztani. További problémás élelmiszerek lehetnek még a fekete bors, citrusfélék, paradicsom, illetve a különböző erős fűszerek és a szénsavas üdítőitalok. Most, hogy áttekintettük a kerülendő élelmiszerek listáját, térjünk rá azokra, amelyek viszont a gyógyulási folyamatokat gyorsíthatják. Kellkáposzta. A kellkáposzta kétségtelenül az egyik legjobb élelmiszer, aminek rendszeres fogyasztása enyhítheti a gyomorfekély okozta sérüléseket. A káposzta gazdag U-vitaminban, ami alapvetően nem is igazi vitamin, hanem egy aminósav származék. A nevében szereplő U betű az angol ulcer szóból származik, amely fekélyt jelent. Több tanulmány is igazolta, hogy a kellkáposzta a benne megtalálható U-vitaminnak köszönhetően képes lehet visszaállítani a gyomor nyálka rétegét, így képezve egy védőréteget a fekélyen és támogatva annak gyógyulási folyamatait. Koncentrált formájában még hatékonyabb, így ha szeretnéd élvezni jótékony hatásait, úgy javasoljuk, hogy túlmixolj össze nyers kellkáposztát és fogyaszd ezt az italt napi 3 alkalommal. Ha szeretnéd ízesíteni, úgy nyugodtan adhatsz hozzá friss almát is. Manukaméz. A manukaméz jótékony hatásaival kapcsolatban elképesztő kutatások láttak napvilágot, a benne megtalálható metilglioxál pedig az egyik legjobb antibakteriális vegyület. Napi 2 evőkanál manukaméz elfogyasztása a reggeli órákban bizonyítottan hozzájárulhat a már említett Helicobacter pylori baktérium elpusztításához, ami a gyomorfekély kialakulását is okozza. Alapvetően a helyi termesztőktől vásárolt mézkészítmények is segíthetnek gyógyítani a gyomorfekélyt, azonban az Új-Zélandról vagy Ausztráliából származó manukaméz nagyobb mennyiségben tartalmazza a már említett vegyületet, így jóval hatékonyabb lehet a gyógyulási folyamatokban. Sőt, a manukaméz még tartalmaz fruktó-oligoszakkararidot is, amely jelen kutatások alapján hozzájárulhat az emésztőrendszerünkben megtalálható jótékony baktériumok szaporodásához, így támogatva a nyálkahártya megerősítését és gyógyulását. Extra szűz olívaolaj. Ha szeretnéd hatékonyan gyógyítani a gyomorfekély okozta sérüléseket, úgy jó választás lehet valamilyen nagyon magas minőségű extra szűz olívaolaj fogyasztása. A legjobb márkák Európából származnak, például Olaszországból, Görög vagy Spanyolországból. Fontos, hogy a vásárlások során kerüld az olyan olajokat, ahol a gyártók az olívaolajat más olajokkal keverik, mivel az általuk használt olajok akár tovább fokozhatják a gyomorfekély tüneteit. Napi 2 evőkanál extra szűz olívaolaj fogyasztása segíthet fokozni a nyálkahártya védőrétegét, köszönhetően a benne megtalálható oleorupein és oleokantal vegyületeknek. Tanulmányok már kimutatták, hogy ezek a vegyületek támogathatják az egészséges nyálka termelődését az emésztőrendszerben, így felgyorsítva a gyógyulási folyamatokat és megakadályozva a fekély visszatérését. Brokkoli csíra.
A brokkoli csíra gyomorfekéllyel kapcsolatos jótékony hatásait a benne megtalálható glükozinolátoknak és szulforafánnak köszönheti. Érdekességként megemlíthető, hogy a brokkoli csíra akár 100-szor nagyobb mennyiségben tartalmazhatja ezeket a vegyületeket, szemben a teljesen kifejlett brokkolival. Természetesen ezek a kémben gazdag vegyületek nem csupán a brokkoliban és csírájában megtalálhatóak, további jó élelmiszerek lehetnek még az avokádó, karfiol vagy a kelbimbó. De hogyan is működnek ezek a vegyületek? A glükozinolát és a szulforafán hozzájárulnak az emésztőrendszerünk megnyugtatásához és a különböző méreganyagok eltávolításához, így támogatva a gyógyulási folyamatokat. Sőt, a legfrissebb tanulmányok arra lettek figyelmesek, hogy a glükozinolátok akár a különböző rákos megbetegedések kialakulásának a kockázatát is csökkenthetik. Kagylófélék. A kagylófélék rendkívül gazdagok cinkben, amely egy olyan ásványi anyag, ami fontos szerepet játszik a szövetek és a sebek gyógyításában, beleértve a gyomorfekét is. Továbbá a cink még részt vesz a gyomorsav termelésében, a fekélyben érintett egyének gyakran tapasztalnak cinkhiányt, ami olyan további tüneteket okozhat, mint a legyengült immunrendszer, savas reflux vagy további fekélyek megjelenése. Az elmondottak alapján javasoljuk, hogy heti 1-2 alkalommal igyekezz kagylóféléket fogyasztani, mivel a bennük megtalálható nagy mennyiségű cink jótékonyan támogathatja a fekélyek gyógyulását. Most, hogy áttekintettük az 5 élelmiszert, ami segíthet a gyomorfekély gyógyításában, mindenképpen érdemes szót ejtenünk a különböző táplálékkiegészítőkről is, amelyek tovább fokozhatják a felsoroltak egészségre gyakorolt jótékony hatásait. Elsőként megemlíthetjük a cink-L-karnozint, amelyet már több mint 30 éve alkalmaznak különböző emésztőrendszeri problémák kezelésében, beleértve a gyomorfekélyeket is. Végezetül további jó választás lehet valamilyen jó minőségű probiotikum, amelyek segíthetnek hozzájárulni a nyálkahártya megerősítéséhez. Te milyen rendszerességgel fogyasztod a videónkban felsorolt élelmiszereket? Válaszodat ír le kommentbe, és ha tanulságosnak találod a videónkban elhangzottakat, úgy kérlek iratkozz fel csatornánkra, oszd meg korábbi tartalmainkat barátaik között is, illetve lájkolj minket. Ha pedig szeretnéd támogatni munkánkat, úgy megteheted a csatornatagságunk segítségével. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!